Csináltál egy újat? Én is Ja, majd. ne, régi. Ja. Ezt a izét ne szedjem ki? Mögőlek, nehogy itt az ártatlan. De ügyes vagy. Huna Workbench, ragd le a bunkerba. Ö, Vagy hun vagy? Inkább úgy kérem. Pillanat, éppen megölök egy bárányt. Bé. Nincsen kard. Hát azt akarok csinálni én is, azért kell Huna Workbench. Na mindegy, leraktam egyet a bunkerba. Hát szórakozzam meg, most van őrbencsünk. Most már 2 is. Az egyik, hord magadnál az egyiket, én is egyet hordok magamnál mindig, hogy vészhelyzetben jól jön. Van egy kardom. Igen, van egy kardom, egy csákányom, egy baltám. Van egy kis deszka, meg bot. Enchantolt Enchantolt becsapoltad rögtön az elején, de kardot nem adnak. Na mindegy, megadok egy mumbát. Hát ha adna húst. Sőt, oda mentél arra a helyre, ahol meghaltam? Ö, Az X-Space engem még ott lehet? hát azt most minek? Ja, most már bányászásért is kapsz szét. Ja, zsír. Hát jó, hogy miért kijön az a sok mögölem. Adagolót ne szedjük szét? Hát nem tudom, kell neked valami? Ám majd lehet később még kellhet. Na mindegy. Ott egy creeper. Itt meg egy csontváz és egy diszkó. Csontváz meg a... Biztos, hogy kedvéért szerzek néhány szám. Nálam van 4. Csak én egy kemence, hogy megsüssük. Jó, van, a creeper fölrobbant. Beindítatnánk a csirkefarmot, mert kb. Van 2 tojás. Ja, az abban mennyi az esély, hogy csirke lesz. Itt van még egy creeper, bácsi. 1-5 milliárd. Nem értem, vízbe robban, semmi nem sérül, csak az ember. Na, Itt meg egy dinnye. Őrzi egy csontváz. Remek. Fel egy égő zombi. Te is látsz pókálókat a fákon, vagy csak én? na, Na, kiszedem a dinnyét. Meg is van. A dinnyét is csináltam. Itt van még egy adagoló. Szerintem ezt már meg... Mi van? találtam vasot. Ja, vas. Vigyázatlan fos. Mindjárt visszamegyek. Oda és akkor bányászok egy kis követ, azt Dávid, ha ezt látnád. 4-es gödör. 4 pókháló benne. És a pókhálóba beleragadt egy disznó. hát akkor kapd el. Nem tudom, mert pont eltört az izém. Hogy hívják már? Kardon pont eltört. Szabadít. Eltöltök kardot. Szerszámot. Ne legyél pervers. A bőrbencset meg nem hoztam magammal, látod? Na, kész vagyok. Na, akkor én úgy gondolom, el is kezdek házat építeni. Kezdjél. De hát egy patatéjére építünk, az mennyire ártana a büszkeségednek? Hogy értve? Mondjuk az zavarna téged? Engem semmi nem zavar, csak az a mégem. Hát ez most jó ment. Ugye? De, látod azt a hegyet? 4 nagy hegyet. Abban van egy gázt, oda nem ennyi. De úgy értem, hogy a tetején. Ja? Te, találtam egy bányát. Bányát, tudod mi? Bányát. Ja. De itt nem mondom, akkor más dolog jut róla az esetben. Itt bányáztam a földet, mert találtam kis követ, és hirtelen itt egy óriási bánya van. Creeperrel meg pókkal lent, hát remek. Az cuki. Ugye? Olyan cuki, hogy nem is fogok lemenni érte. Vagy később. És hova építsem a hizét, a házat? Hát a bunker közelébe. Hát az a kőtégla bunker azért jól jöhet. Na, szétvettem a spampontodat. Magyarul? Magyarul nálam van az ágy. Magyarul? Idegesítő, mi? Egyre
Ja, én is most egy pillanatra elkezdtem laggolni. Ja, mert följött a hülye avaszt. Erre visszamegyek a bunkerhoz. Van nálam egy kis cucc, aztán nekivágunk a bányász életnek. Ja, itt vagyok. Itt vagyok. Öcsém Nem már. menjél vissza a bunkerbe, mert ott már nincsen sem. Ja? Nem vittem a nincsen. Akkor kezdj el házat építeni, mert este elősz aztán... Hát azt hiszem, arra fogok készíteni. Ja, az mondjuk jó ötlet. Két oldalról beizéljük már. Bárányt töltél már? Kéne gyapjú. Van nálam egy darab, de Nálam is van most már egy. Kéne még egy. hát azért dolgozunk egy. Úgy látom most vágta a videót. Elkezdtem laggolni. Nem, viszont itt egy tehén, azt viszont levágom. Anyád! Úgy laggolok, hogy azt se látom merre megy. Akkor rád is egy percre a videót. Oké. Na, most már sokkal jobb. Most már csak háromszor annyira laggol. Akkor lépjék ki, vigyél be. Jó van. Na. Kapcsolatbontás. Minecraft server. Igen, sokkal jobb. Akkor indítsd el a videót. Már el van. Ja. Ennek a tetejére fogsz építkezni? Van Dávid. Van nálam kar, mit akar? Nem mondod komolyan, hogy leestél. Hát félszben volt. Egy gyors kérdés. Fölszedjem a cuccodat, vagy meghagyjam neked? Nekem. Jó. Viszont ott van egy moly. Arra vigyázzál. Vigyázzál már, hát én ütögetem itt a molyt. Leszarom. Kárák a cuccaim. Akkor gyere gyorsan vissza, mert én nem tudom minden ütni. Ennek a tetejére akarsz építkezni, Dávid? Na. Jó, meghalt a moly. Meghalt, most már följöhetsz. Vigyázz mögötted! Szép. Olyan sok szépen. A moly. Amúgy az nem volt, nem így. Lepkefing. Van ám egy csomó volt, tehát lassan elkezdtem. Ja, nálam 29 kő van, meg 12 fa. Plusz 12 deszka. Meg 4 dinnye, azt is elkezdhetem. Ja, megint én leszek itt a farmer? Hát nem tudom, de akkor csinálják volna. Jó, csinálok dinnye farmot, meg akkor kéne fű. Ami nem olyan. Á. Ha leszoktam. Ennyire elég, vagy még egy? Vagy még egybe beletörne a csákányom. Dávid, Ne is erre építkem, amikor ez minden lenne. Elég volt. Itt találtam ki. várja, ott van még egy adagoló. Meg szén. Hát bányász ki. Nálad van kőcsákány. Nálam össze-vissza zúzott facsákány van. Tényleg rohadt nagy ez a hegy. Hát nem tudom, keresek. Van csak. Kettő. Várjál. Egy van, de itt van egy bárány. Öld meg. Azt. Mivel megy le a nap, szerintem akkor a két nap közé azért befészkel. Két hegy közé. Normális, mire oda jutunk, már rég lemegy a nap. Hát, Ránk támad 50 lény. Plusz áfa. hát ez a tudatlan együtt kell élni. Vagy várunk holnap. Várjunk holnapig, menjél vissza a bunkerbe, van nálam két gyapjú, nálad meg elvileg van még egy. Hát nem tudom. Nézd meg, hogy felszötted-e. Én meg addig összem a rohadt húst. Várja már. Szerintem menjünk oda. Tehát, de ki tudja most a két egy közé. Dávid, nem tudok sprintelni. Figyelj, van ám egy csomó hús, tehát Jó, nálam is van, de az nyers, jobb lenne megsütni előtte. Van nálam annyi kő, hogy csinálj meg, van szén is, hát tudok csinálni. Jó, akkor legalább találkozunk, hogy együtt menjünk, mert fedezzük a másikat, stb. jó van. Hát sűrű ebben át kell mennünk először, hogy odaérjünk. Azért találkozunk, hun vagy?